Sziasztok! Dominika vagyok, üdv újra itt a csatornámon. A mai videóban egy könyves polcos átrendezős videóval készültem nektek, hiszen kérdeztem tőletek, hogy szeretnétek-e látni egy ilyen tartalmat a csatornán, és azt mondtátok rá, hogy igen, úgyhogy itt vagyok, és átrendezem végre a könyves polcaimat. Hogy őszinte legyek, ez egy elég káoszos, könyvrendszerezős élmény volt számomra. A videóban nyilván ez hál' Istennek nem annyira átlátható. Kezdeném azzal, hogy rögtön sikerült azt az egy darab cicagatyámat kiválasztanom a mai napra, amelyiknek hátul a fenekénél lukas az anyag. Úgyhogy az a kis fehér kis dolog, ami ott látszódik, az pont a gatyának a címkéje, úgyhogy hál' Istennek nem látszódik nagyon semmi, de akkor is ez mekkora Murphy törvénye már, hogy pont sikerült azt az egyet kiválasztanom a gatyáim közül, amelyik lyukas, úgyhogy enjoy the view! Körülbelül egy éve rendszereztem utoljára a könyveimet, bár azt nem rendszerezésnek mondanám, mert amikor egy éve ide költöztem, akkor csak felpakoltam rájuk őket, és hát azóta így néznek ki. Betettem egy plusz polcot, ahogy azt láthattátok, ugyanis nekem régen a tévém itt volt fent ezen a könyves polcon, viszont most már átkerült máshová, és akkor ezért vissza tudtam tenni azt az egy polcot, illetve a jobb alsó sarokban van egy ilyen kis szeglet, ahol a kábel ment ki a tévének, úgyhogy azért van az ott kivágva, egy ilyen kis fun fact. Ha még nem említettem volna, én az IKEA-ból vásároltam ezt a könyvespolcot, vagyis ezt a két könyvespolcot. Ez a Billy nevezetű, és már jó pár éve használom, és egyébként úgy szeretem, tehát nincs vele problémám. Szerintem tökéletes, nem is annyira koszolódik, úgyhogy teljesen ilyen esztetik az egész. És persze, ami a káoszhoz hozzá tartozik, hogy a kamerám kétszer is leállt felvétel közben, úgyhogy ha néha láttok olyat, hogy egy-egy kupac könyv átkerül egy másik oldalra, akkor pontosan ott állt le a kamerám. Updatinggel nem kérne tényleg már ezt a kamerát, mert az elej óta ezt használom. És egyébként szeretem, viszont néha magától kikapcsol, ami azért az úgy elég bosszantó, hogyha az ember videózik, és mondjuk nem veszi észre. Általában én magasság szerint szoktam a könyveket a polcra helyezni, bár úgy is fogalmazhatnék, hogy kiadók szerint, hiszen általában a kiadók egy magasságú könyveket használnak, bár ez nem minden esetben igaz, de a többségben ez inkább így szokott lenni, úgyhogy magasság szerint szoktam a helyeket fölrendezni, úgyhogy ezért is láthatjátok azt, hogy nagyon sokat forgatom egy polcon a könyveket, mert próbálom a magasságot úgy nézni, hogy az tökéletes legyen, hogyha mondjuk kívülről nézi az ember. Aztán így, hogy a vége felé közeledünk a kis rendszerezésnek, ami egyébként nekem egy másfél óra volt, tehát nem volt egyszerű megcsinálnom ezt a könyves polcot. Látni lehet, hogy bal oldalon ott középen azzal az egy könyves polccal nagyon-nagyon-nagyon harcolok. Általában ugye ezeket a Billy polcokat lehet mozgatni, tehát a magasságukat át lehet rakni, viszont én nem szerettem volna ezzel most játszadozni, úgyhogy próbáltam olyan könyveket oda rakni, amik tényleg beférnek, mert jó lett volna, ha találok olyan könyveket, viszont a többi részével úgy elégedett voltam a könyves polcnak, és nem szerettem volna őket átrakni, de azért itt lehet látni, hogy össze-vissza próbálgatom őket, mint a kisőrült. Végül egyébként úgy döntöttem, hogy lepakolom a felső két polcot, és lejjebb, vagyis hát pont, hogy nem lejjebb, följebb emelek egy darab polcot, és akkor megcserélem őket, és így már is be fognak férni a könyvek, aminek hál' Istennek nagyon-nagyon örültem. Láthattok egyébként olyan könyveket is, amik nem az enyémek, hanem a barátomé, de azok is ide kerültek fel erre a könyves polcra, hiszen elférnek, van bőven hely, és hát a Stephen King kollekciójával nagyon-nagyon szemezgetek, úgyhogy ez biztos, hogy elolvasásra kerül majd általam, illetve a parfümjeimet is visszahelyeztem egy picit lejjebb erre a polcra.
Hát ez lett volna ez a kaotikus polc rendezős videóm összességében. Remélem, hogy tetszett nektek ez az alámondásos, felgyorsított videóforma. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra. Megtaláltok mindenféle social media felületen, mind az összesen Just a Bookie Soul néven vagyok fent, és találkozunk a következő videómban. Sziasztok! Thank you.